Rendőrség, kérem jöjjenek ki, én vagyok az agy tulajdonosa. Hallott, hogy betörők vannak az épületben. Üdvözöljük Önöket! Ez itt a COPS műsora. Most Roberto felügyelővel fogunk riportot készíteni. Ki követte el a gyilkosságot? A gyilkosságot egy Killinger nevezető alvilági figura követte el, aki az orosz maffiának dolgozik. Ellopta az atomtöltetek vezérléséhez használt számítógépet, de az indítólemezt ehhez itt felejtette, ami nekünk... Hol a floppy? Nie, nincs a floppy. Hol a floppy? Nie, nincs a floppy. És ez mi, öcsém? Ez mi? Szóval ez az a floppy, ami soha többet nem fog kárt okozni az emberiségnek.